Sziasztok, Klesi Jomac! Köszöntök mindenkit egy újabb videóban, és most azt fogom nektek megmutatni, illetve nem megmutatni, bár maxos a bázis, de hogy elárulni, hogy mit is, miért és hogyan kell, illetve nem kell, hanem hogyan ajánlom, hogy mit fejlesztetek először. Szóval, először is kész a Town Hall 7. Ugye Town Hall 6-osok vagyunk, hát nem így fog egyből kinézni a falutok, ez egy maxos, teljesen maxos Town Hall 7-es falu, amit az egyik barátomtól kaptam kölcsön videózás céljára. És igazániból a lényeg annyi lenne, hogy miután Town Hall 7-esek lettünk, kapunk egy pár új dolgot. Például kapunk Teslákat, amik jó dolog, és azt kell róla tudni, hogy alapból az ellenség nem látja őket, tehát azért hidden Tesla, mert csak akkor látja őket az ellenség, ha elég közel megy hozzájuk. Valamint kapunk új nyersanyagot, a Dark Elixirt, ami nagyon-nagyon fontos, nagyon-nagyon értékes, és még erősebb dolgokat tudunk belőle csinálni, például hősöket. Tehát például a Barkinget, amit 5-ös szintre tudunk felhúzni, Dark Elixirből elsődlegesen ezt fejleszétek. Valamint Sweeper az már van TA6-on is, most ez így nem tudom. Szóval van Sweeper is, az most szerintem már, nem, igen van TA6-on is, buta vagyok. Szóval TA6-on is van Sweeper, viszont kapunk például egy harmadik légvédelmet, valamint egy harmadik mortárt, és plusz Giant Bombot, plusz Archer Tower, plusz Cannon, plusz dolgokat, meg egy Dark Exit például, meg a Storage-ot, amit nagyon-nagyon fontos fejleszteni. De az első dolog, hogy rakjuk le ezeket az új épületeket, ami olyan épületünk, amink már volt, például Cannon, Archer Tower, Mortar, Air Defense, ilyenek. Ezeket húzzuk fel a Town Hall 6-os szintre. Megvan ezek felhúzása a Town Hall 6-os szintre, akkor ugye rakjuk le az új épületeket is, ezt azért inkább még előtte. És igazániból, hogyha minél hamarabb érvényesülni akartok Clan Warba, akkor mindenféleképpen fejlesztek 1.500.000-ért a barakkotokat 9-esre, hogy elérhető legyen számotokra a sárkány. Ugyanis egyes sárkányon is már nagyon durván lehet alázni, 2-esre még durvábban, úgyhogy igazából én azt ajánlom, hogy nagyjából egyből, miután ezek megvannak, egy barakkot érdemes elindítani, mert akár lehet, hogy sokat kell várni majd, amikor Clan Warra támadunk, mert csak egy barakkunk van, de már van sárkányunk, tehát tudunk támoleteket támadni, és hogy hogyan támadjátok, erről van egy külön videóm, azt nézzétek meg természetesen, hogyha érdekel titeket. Hát meg azért sokat segít, szóval nézzétek meg. Szóval nagyon fontos fejleszteni a sárkányt, és nagyon fontos még ugye egyből a labort fejleszteni, amiben egy csomó-csomó mindent tudunk fejleszteni. Én először a sárkányt ajánlom 2-esre fejlesztése, hogy a sárkány az ugye a Lightning Spell-kel, ami már maxos TA5-ön is, azt hiszem. Valamint, tehát hogy TA7 az egy olyan szint, hogy igazából ha megvan a sárkány, akkor lehet a Barcsot fejleszteni és a többit, majd a végén, hogyha a Barking 5-ös, akkor lehet a Hogot és utána a Minion-t fejleszteni. Igazániból, szóval ennyit a laborról, tehát miután megvoltak ezek, az új, a Teslák, a Daredeal-ek, amire van új szint, az a Storage-ok. Ugye TA6-on csak 10-esek lehetnek, itt már 11-esek TA7-en, tehát 1.750.000 tudunk benne tárolni, ami nem csak annyi, hogy többet tudunk tárolni, többet tudunk farmolni, hogyha nincs építünk, akkor több nyersanyagot tudunk összegyűjteni, de több élete van, kevesebbet tudnak elrabolni belőle, stb. Valamint igazániból az új nyersanyag a Dark Elixir, ebből, mint említettem, Barking az elsődleges célpontunk, és ez az első hős a játékban, akit bárhányszor lehet használni, bármennyi csatában. Szóval ott tartottam, hogy a Barkingnek a csaták után regenerálódnia kell. Minél nagyobb színű, annál többet, viszont ez nem számít, úgyhogy nyugodtan fejleszétek. Szóval az első új dolog, amit nem új dolog, régi épület, de amit nagyon fontos fejleszteni először, az a légvédelem. Mert, mint már említettem, az emberek nagy része Clan Warban sárkányokkal fog támadni, szóval ezek ellen a légvédelmek fejlesztésével tudunk védekezni. Másik dolog, a splash damage nagyon fontos, szóval utána jöhet egyből a Wizard torony, valamint a Mortar.
Most erre kutatják, jöttek a Teslák, amik ugye az új épületeink, amiket bárhova elhelyezhetünk, úgyhogy nem tudják hol van. És igazán azt kell tudni róla, hogy két helyet foglal, pici, gyors, sokat sebez. Szóval érdemes fejleszteni minél hamar. Szóval ezek után, a Teslák után jöttek az Archer Towerök, majd jöhet a Sweeper kimaxolása, aztán a Canonok, és ugye nem felejteni el a falakat, aminek 200.000-be került darabja, utána már 500.000 lesz, és még mindig csak goldból tudjuk, sajnos 9-es szintre tudjuk majd elixirből is fejleszteni. És igazániból fejlesztétek még közben a goldmine-okat 11-re, 12-es, igen, az csak TL8-tól lehet, valamint a trappeket végül, de nem utolsó sorban. És azt hiszem, és például még a klánkastélyt fejlesztitek, ha nem maxoltatok ki előtte, meg igazából mindent, amit tudtok, és ha valahogy így néz ki a falutok, és a labor is maxos, akkor mehettek Townhall 8-ra. Nos, én ennyi lettem volna erre a videóra, remélem, hogy tudtam nektek segíteni, hogyha esetleg más dologra is kíváncsiak vagytok, akkor nézzétek meg a többi videómat, vannak más szinteken, akkor azokat nézzétek meg, valami nézzétek körül a honlapon, majd ami valószínűleg már létre lesz hozva, amikor ezt a videót felrakom, de majd megtudjátok, na mindegy, nem ez a lényeg, majd meglátjátok. Szóval én ennyi lettem volna a videóra, remélem, hogy tudtam segíteni, sziasztok!